Na, előkészítettem a Asus GTX 970-et, mehettem a számítógép. Hát, most ki fogom szedni mindent. Szélszerszámok, fogó, nem tudom, hogy fogok kelleni, nem fog kelleni, de jó, ha van. Na. Ebbe GTX 970 fog kerülni, és most a 970 nem tudom, hogy fog elférni itt, mert eléggé hosszú, majd legfeljebb átalakítom egy kicsit. Ebbe egy 760-as van, majd meg fogom mutatni, hogy miképpen fog belepasszolni ide. Na, hajrá! Ez a hangkártyának a kábele egyébként. Hát az alsót annyira nem célszerű kicsavarni, de néha megesik, hogy ki fog kelleni, ebben az esetben azonban szerintem nem. Itt van egy kis pöcök, amit ki kell belőle bányászni, illetve azt a kis pöcköt, ami itt van a kék mellett, ott azt kell megnyomni, és akkor a kártya ki fog szabadulni. Valahogy így. Reméljük megtörtént. Ha nem, akkor bizonyos meg az ujjunkkal is, hogy sikerült lenyomni, de úgy látom, hogy úgy látszik nem sikerült. Addig félretesszük a kamerát és kibányászom. Hát ki kellett vennem a hangkártyát is, hogy hozzáférjek a dolgokhoz. Úgyhogy most nincs bennem. Gondolkodom, hogy most alulra vagy fölülre tegyem, hogy a hangkártyát vissza tudjam tenni. Hát szerintem ez még elgondolkodok. Nézzük, hogy fog beférni. És megint kábelrendezés jön. Na, megcsináltam a helyet a kártyának. Elég szépen kipucoltam. Kivettem a hangkártyát. Hát íme a GTX 760-as kártyát a kezem, tehát hozzá képest elég szép masszív kártya. És akkor íme a GTX 970. Most szépen, óvatosan próbálok kibontani. Hát ez egy kézzel nehéz lesz, de próba szerencse. Itt le kell raknom a kamerát. Na, nyílik. Sikerült. Így néz ki. Abból az, amit kihúztam. Ebben vannak különböző ilyen instrukciók.
Speed setup, hozzávaló DVD driver és egy átalakító. De lássuk magát a kártyát. Pillanatra ismét leteszem, hogy ki tudjam bontani. És íme a GTX 970. És íme a GTX 760. Hát eléggé jól látszik, hogy melyik kártya, melyik. Hát brutális darab. Szóval most ezt fogjuk berakni a gépbe. Na, halli!